Dobrý deň, prajeme szép napot kívánok. Prišiel ku mne Cyril, už sme mu raz dávnejšie pomáhali, jött hozzám Cyril, ma reggelben segítettünk neki egyszer, és lenne kérése. Úgyhogy megkérdeznénk, mire lenne szüksége, čo by ste potrebovali, akú pomoc? Izoláciu, dvere a okno. Takže tieto tri veci by potreboval na svoju jednu maličkú izbu, erre a kis házikójára kéne ez a 3 dolog, ajtó, ablak, és ugyanúgy valami izoláció. Cyrilnek itt van a biciklis, amire gyűjtöttünk régebben. Cyril tu má bicykel, na ktorý sme dávnejšie sporili. Ešte tu má pri mne ten bicykel, lebo nevie používať, nehodí sa mu ten bicykel. Nem tudja használni ezt a biciklit, úgyhogy legszívesebben eladna ezt a zadomont, amit týkattatok neki, on by najradšej predal tento dar, na ktorý ste sa mu vy vyzbierali. Prišli sme sem do Behyniec s Lajčím, idejöttünk Behelybe Lajcsival, tu je tá strecha, ktorú opravil Pacek, ďakujeme veľmi pekne Pacek a jeho tým, nagyon szépen köszönjük Paceknak és a kollégainak, akik így elkészítették a tetőt Cyrilnek, už 5 rokov tomu, ma 5 éve, hogy így el van készítve. Keby sme našli jedného, kto by kúpil tento bicykel a poprípade z toho by sme urobili tú izoláciu. Ha találnánk valakit, aki megvenné ezt a biciklit, és abból ezt az izolációt el tudnánk készíteni neki. Nagyon szépen megköszönnénk a jó szívű embereknek, veľmi pekne by sme poďakovali dobrým ľuďom aj stať to s Cyrilom, innen Cyrillel is. Tu býva tie dvere. Tie dvere by potreboval, neviem aká to je miera, ale hneď to zmeriame, mindjárt megmérjük. Takže dvere sú a zajtó 90-es, 90-ky dvere sem idú, 90-es ajtó megy ide a dovnútra sa otvárajú bentre nyílik. A okno 80-ky, 80-as, és így magasságra, na výšku je koľko? Magasságra 60-as. 80x60, 80x60. Ez a bicikli kb. 400 euróba került használtan, tento bicykel stál nejakých 400 eur. Použitý sme mu kúpili Košiciach, Kassal, megvettük, használtan, felmentünk érte. Len žiaľ, on zobral aj vyskúšal, ki is próbálta elvitt egy napra, zobral na jeden deň, ale nepáčil sa mu, nevedel na tom tak jazdiť, nem tudott rajta úgy menni, úgyhogy így nem tudja használni, nevie používať. Takže dobrí ľudia, jó szívű emberek, akik tudna segíteni, valami vevő találni, nejakého kupca nájsť, to by tento bicykel kúpil a takto pomohol Cyrilovi, és így segíteni Cyrilnek. Nagyon szépen megköszönnénk, veľmi pekne by sme poďakovali všetkým, ktorí by takto ešte pomohli Cyrilovi, akik még így segítenének Cyrilnek, býva v Behynciach, Behelybe lakik. Abba a kis szobába, v tej jednej malej izbe, ktorú dal dokopy vlastne strechu Pacek a jeho tým, a tetőt rendbeszedte Pacek, és az egész munkása jó szívvel, ingyen, zadarmo, s veľkým srdcom, a ešte aj on dal materiál, még ő is adott hozzá a materiált, még izolációt, ha tudna valaki segíteni izolációval, kto by ešte vedel pomôcť izoláciou, ešte to by pomohlo, aby mu nebola zima tam v tej jednej malej izbečke, hogy ne fázzon abba az egy kis szobába. Nagyon szépen köszönjük innen Lajcsival, és ďakujeme všetkým dobrým ľuďom aj z tejto s Lajčím, ktorí pomôžu Cyrilovi, akik segítenek Cyrilnak a s ajtóval is, ablakkal is, aj s dverami, aj s oknom a tiež s izoláciou, keď sa bude dať, izolációval is, ha majd lehet. Köszönjük, ďakujeme. Ďakujeme dobrí ľudia, köszönjük jó szívű emberek.